Utána reggel megyek. Akkor elkezdjük. Ismét itt vagyunk, köszöntöm a követőinket, akiket mindig így most is arra biztatok, hogy a YouTube-on a képernyő alatt jobbra egy kattintással iratkozzanak fel. Fontos témát beszélünk meg ma. Pár évvel ezelőtt még elképzelhetetlennek tartották volna, hogy gének és vírusok, valamint az emberi retina kombinálásával gyógyítani lehessen a vakságot. Roska Botond 20 éve kezdett el dolgozni a látás visszaállításának génterápiás módszerén, amikor még senki sem foglalkozott ezzel. Kutatócsoportjával elsőként értették meg, hogy látórendszerünk sejtjei hogyan nyerik ki a környezetből a vizuális információkat. Egy idén májusban publikált közlemény szerint Roska professzornak és csapatának sikerült annyira visszaállítani egy vakember látását, hogy az illető már felismert tárgyakat, ugyan még nem tud olvasni és nem lát színeket, de ez is több, mint amit vártak. Roska Botond látáskutató, a Bázeli Egyetem professzora, az általa alapított, ugyancsak Bázelben működő molekuláris és klinikai személyzeti kutatóközpont igazgatója a vendégem. Jó régen, talán május óta szervezzük ezt a találkozót, de hát sehogy sem sikerült ugye úgy Pestre érkeznie, hogy 2-3 órát tudjon szakítani ránk. Köszönöm, hogy most itt van. Nagyon elfoglalt ember, ez azt jelenti? Igen. Miért is kérdezem ezt, hát itt van nekem felírva, hogy mind a hét napján reggel 6-tól este 10-ig dolgozik, azaz 7x16 órát. Ezek szerint ön egy ilyen szenvedélyes kutató? Igen, ezt elmondhatjuk, hogy én egy szenvedélyes kutató vagyok. És minden napját egy matematikai egyenlet, vagy valami matematika probléma megoldásával kezdi? Nem egyenlettel, hanem bizonyításokon dolgozom. Tehát egy matematikai tételnek a bizonyításán dolgozom minden reggel. De ugyanannak a matematikai tételnek, vagy mindig másnak? Nem, mindig másnak, de egy általában néha 2-3 hetet eltöltök egyen, és aztán megyek tovább. És ez önnek tulajdonképpen a reggeli fogmosással egyenértékű művelet? Igen, csak ez egy nagyon élvezetes fogmosás, tehát ez olyan fogmosás, amit ezzel indul be az agyam inkább, hogy ezzel. Ezzel tulajdonképpen trenírozza magát reggelente. De ezt nagyon szeretett, ez nem csak trenírozás, mert trenírozni nem szeretek, de ezt nagyon szeretem, ezt a foglalkoztatágot. Az ön esetében is a rövid életrajzával kezdeném, hogy tudják a nézők, hallgatók, kivel van dolgunk. Dr. Roska Botond 51 éves magyar neurobiológus, édesanyja Esztó Zsuzsanna zongoraművész, édesapja az informatikával, neuronhálókkal foglalkozott, Roska Tamás akadémikus volt. Roska Botond 1985-től 89-ig a Liszt Ferenc Zeneművészeti Főiskolán cselló szakon tanult. 91-től 95-ig matematikát hallgatott az Eötvös Loránd Tudományegyetemen, ezzel párhuzamosan a Semmelweis Orvostudományi Egyetemre járt, ahol summa cum laude minősítéssel diplomázott, majd a Kalifornia Egyetem Berkeley intézetében doktorált, aztán a Harvard Egyetemen tanult genetikát és virológiát. 2005-ben Svájcban a bázeli Friedrich Miescher orvosi kutatóintézetbe került, ahol a látás interdisziplináris vizsgálatával foglalkozó kutatócsoportot irányítja. 2014-ben a Bázeli Egyetem általános orvostudományi karának professzora lett, 2018-ban alapította meg a Bázeli Molekuláris és Klinikai Személyzeti Intézetet, amelynek azóta is ő az igazgatója. A világ 23 tudományos tanácsadó testületének és tudományos kiadványa szerkesztőbizottságának a tagja. Kutatásainak nagy része a vizuális észleléssel foglalkozik, beleértve annak elveit és az információfeldolgozás útjait. A látászavarok leküzdésére és a látássérültek látásának visszaállítására szolgáló kutatásokat és terápiákat is végez. 2018-ban kutatócsoportjának sikerült működőképes, mesterséges retinát növeszteni egy laboratóriumban. 97 és 2020 között nem kevesebb, mint 25 igen jelentős nemzetközi díjjal tüntették ki. 2019-ben például a Semmelweis Budapest díjjal, amely a Semmelweis Egyetem legmagasabb kitüntetése, 2019-ben Magyarország legjelentősebb díjával, a Magyar Szent István renddel ismerték el munkásságát, de magáinak tudhatja a Louis Jeanty orvosi díjat, amit a Nobel-díj előszobájaként is szoktak emlegetni. Roska Botond az első magyar tudós, aki ezt elnyerte, a retina genetikai hibája miatt bekövetkező teljes vakság terápiájának elismeréseként. 2020-ban elnyerte a Körber Európai Tudományos Díjat, ami a világ egyik legnagyobb, 1 millió euró pénzjutalommal járó tudományos elismerése olyan génterápiával kapcsolatos kutatásért, amely potenciálisan felhasználható a vakemberek retinájának újraaktiválására. Svájcban, Bázel mellett él, 3 felnőtt gyereke van. Hobbija, mint hallottuk, a matematika, és hétvégenként csellózik is.
Tehát azért a régi szakma, vagy legalábbis az érdeklődés a csellóban még mindig megnyilvánul hétvégenként. Ma is csellózott? Ma nem csellóztam, mert nincs itt csellóm Budapesten. Ja. Na most, miután hát ugye ez az életrajz olyan bőséges, hogy tulajdonképpen 10 ember életre is elég, és még ehhez képest mindig csak 51 éves, tehát mi van még hátra. Beszélgetésünk nagy része, mint az előzményekből kiderült, a látásról fog szólni. Előjáróban én is alapkérdéseket tennék föl, hogy nagyjából a koordinátorrendszerben eligazodjunk. Az egyik nyilatkozatában ön azt mondta, először nem is a gyógyítás érdekelte, hanem megpróbálta megérteni a látás folyamatát, és ez hosszú évekbe telt. Hogyan magyaráznál egy hétköznapi embernek, kissé leegyszerűsítve, hogyan jön létre a kép az ember agyában? Ezt nem tudjuk. Ezt nem tudjuk, de azt el tudom mondani, hogy a látás folyamatának 2 nagy része van. Az egy része az a szemünkben zajlik, itt van a retinánk, ez egy biológiai számítógép, és a többi része pedig az agy központi részén, de a legtöbb része pedig az agykéregben zajlik. A kezdeti kutatásaim során főleg a retinával foglalkoztam, és később kezdtem az agykéreggel foglalkozni. Miért a retina érdekelt elsősorban? Azért, mert hogyha megnézzük az összes vakságot okozó betegséget, ennek kb. 99%-a a retinából jön, és az agykéregből nagyon kevés betegség. Tehát annak ellenére, hogy a látórendszernek egy nagyon kis része a retina, szinte az összes szembetegség az a retinából, vagyis a szemből érkezik. Na most, amit megértettünk a retinából, hogy a retina az egy olyan számítógép, amit úgy lehetne leírni, hogy képzelj el, hogy önt 20 kamera veszi szimultán. És ön beszél, de ez a 20 kamerát valahogy különbözőképpen állítgatják, és ami kijön a kamerákon, az egész különböző. És ez a retinában egy kép érkezik bele, de a retinában ott van 20 kamera, és ez a 20 kamera valamilyen más aspektusát veszi fel a képnek, vagy a videónak. És ez szimultán közelíti az agyhoz. Tehát amikor ön rám néz, akkor az ön látóidegében 20 vagy 30 videó ömlik az agy fele, és az agyunk összeteszi a képet, amit maga arra gondol, hogy engem lát, de az agya nem lát engem. Megértettem, miközben most elkezdett a tudományról beszélni, hogy felerősödött a hangja. Igen, ez mindig egy probléma. Tényleg? Tehát, ahogy elkezd a tudományról vagy a szemről beszélni, abban a pillanatban dupla decibellel? Ezt már sokan mondták nekem, hogy ez mindig egy probléma, és az előadásom során mindig manipulálni kell a különböző hangkeverőket. Melyek a látással kapcsolatos legnagyobb rejtélyek, amelyekre még nincs tudományos magyarázat, és mi okozza azt, hogy nem sikerült megtalálni ezekre a rejtélyekre a tudományos magyarázatot? Azt tudom mondani, hogy a retinának a működését nagyjából értjük. Tehát nem azt mondom, hogy minden részlet értjük, de összegezve azt tudom mondani, hogy ha kérdez tőlem valamit, akkor 2 éven belül ki tudom találni. 2 éven belül? Igen. Tehát, hogyha ez nagyon gyors a tudományban. Tehát, hogyha egy nagyon konkrét kérdést azt tudom mondani, hogy hogyan működik a retina, de akkor azt mondja, hogy de az a sejt, az mit csinál. Akkor azt tudom mondani, hogy 2 éven belül én megmondom önnek a választ. Azt, hogy az agykérgünk mit csinál, arról fogalmunk sincs. Tehát azt el tudjuk mondani, hogy milyen jeleket látunk az agykéregben. Ezt már 30-40 éve leírták. De hogy mi a funkció az agykéregnek, és azt, hogy egyáltalán hol van a kép az agyunkban, hol tárolódik memóriában, erről fogalmunk sincs. Tehát a látórendszer elejét azt eligyorítjuk, de abban a pillanatban, hogy bekerülünk az agyba... A feldolgozás már bonyolultabb. Akkor bonyolultabb, és az a probléma, hogy a retina az egy izolálható rendszer. Tehát az agyból nem jön vissza információ a retina felé, de az összes többi agyterület az egymással beszélget. Na és akkor arra vajon mi a válasz, hogy mi okozza, hogy bizonyos esetekben az agyunk előre tudja, hogy mit fogunk látni, például mozgóképek esetén. Igen. Ilyen módon ugye azt is látjuk, érzékeljük, amit még nem is láthattunk, hiszen még nem történt meg. Azt is kérdezhetné, hogy mire jó az agyunk? És az első válaszom az lenne, hogy valahogy megjósolja a jövőt. Az agyunk arra van, hogy megjósolja, hogy mi lesz. És a látásban ugyanez van, hogy én egyfolytában próbálom megjósolni, hogy mi lesz, és akkor beérkezik a valóság, és ezt összevetjük, ez a kettőt kivonjuk egymásból, összeadogatjuk, és akkor ebből létrejön valami. Tehát így van, ahogy mondja, hogy mi mindig előre nagyjából az agyunk valamit
azt mondja, ezt fogom látni, és nyilván van például, hogy ő nem fogja végtelen sebességgel, az ön képe nem lesz mondjuk 3 méterre. Tehát én nekem elég jól meg tudom jósolni, hogy az ön arca az nagyjából ezen a területen fog elhelyezkedni. Egyáltalán most mindabból, amit idáig mondott, el lehet-e választani a látással kapcsolatos kutatásokat, és azt hiszem, hogy nem, az agyi folyamatoktól, meg azok okainak kutatásától? Nem, tehát a látókutató az agykutató. Tehát az agykutatásnak egy fajtája, de ugye az emberben főleg az agykérgünknek az 50%-ában lehet látó információt mérni. Az azt jelenti, hogy a fél agyunk az látással foglalkozik. Tehát az emberben a látás egy nagyon-nagyon fontos része az agyi működésünknek, és hát ezért is ugye akik elvesztik a látást, nem csak azt vesztik el azt a képességet, hogy meg tudjon mondani, hogy ott van egy pohár, de az egész szociális összeköttetéseinket, ugye manapság minden komputeren megy, minden számítógépen megy, minden telefonon keresztül megy, tehát elvesztjük gyakorlatilag a társadalomba beépítéseinket. Igen, tehát akkor azt jól értem, hogy nem lehet jó látáskutató az, aki nem ért az agyhoz, az agy kutatásához, ugye? Igen, alapvetően én agykutató vagyok, és ezen belül én a látást kutatom. A sajtó imádja a felsőfokokat, tehát mindent a végletekig fokozni. Önnel kapcsolatban már többször megírták, hogy idézem, végleges megoldást talált a vakság megszüntetésére Roska professzor. Hogy én ne essek a túlzás csapdájába, azt kérdezem öntől, ha a látásfunkció helyreállításának tudományos útját mondjuk 100 kilométer hosszúnak feltételezzük, hányadik kilométernél tart az ön vagy az önök kutató csoportjának a látásfunkció helyreállításáért vívott küzdelme, kutatása, és így tovább? Akkor optimista azt mondanám, hogy 1. 100 kilométerből 1 kilométert tettek meg? Így van, tehát azt kell látni, hogy azért az előző több ezer évben 0, tehát ez az orvostudománynak az egyik sikertelen ágazata sajnos az agy problémáknak a megjavítása. Mert ugye az aggyal kapcsolatos felismerések összesen azt hiszem az agy kapacitásának a 7-8%-ánál tartanak, tehát sokkal többet nem tudnak róla. Hát én még ezt sem tudom, hogy lehet lemérni ezt a 7-8%-át. Az agy problémáinak a megjavítása az orvostudomány egyik legnehezebb része, és ezen belül ugye a látás visszahozása ez egy ilyen nagyon nehéz probléma, ahol nagyon keveset léptünk előre. Azért mondom azt, hogy 1-nél tartunk, mert azok az embereknél, most már van 5 betegünk, akinek látjuk, hogy körülbelül hol tartunk, ezeknél létrehoztuk azt, hogy objektumokat meg tudtak találni, megláttak. Teljesen vakok voltak. Teljesen vakok voltak, és meg tudták mondani, hogy itt van egy pohár, tehát elkezdtek, de nem tudnak olvasni. Ha kitennénk őket az utcára, akkor nem tudnának közlekedni. Tehát és az embereknek egy arcot nem tudnak felismerni. Tehát nekünk embereknek, amikor azt mondjuk, hogy látás, akkor az olvasás és az arcfelismerés, ez nagyon hozzátartozik. Ehhez nagyon messze vagyunk ettől. És nem is vagyok biztos, hogy az én életemben biztos nem, de hogy teljesen vissza tudjuk-e hozni, ebben nem vagyok biztos. Tehát azt tudom mondani, látást? A látást olyan szinten, hogy olvasni tudjunk. Azt gondolom, hogy azt, hogy objektumokat fel tud ismerni, ezek egyre jobbak lesznek, de még kell egy jó pár kísérletsorozat arra, hogy meg tudjuk mondani, hogy körülbelül mi az, amit el tudunk érni, és mi az, amit már nagyon nehéz lehet. Ha ugyanezt években mérjük, ahogy olvastam, nagyjából ugye 18-19-20 évvel ezelőtt született meg önben a gondolat, amelyel eddig teljesen eltérő módszerrel tervezte megoldani az elvesztett látás visszaállításának problematikáját. Igen. Hány évnek kell még eltelni, amíg egy korábban látását elvesztett ember beülhet mondjuk a kocsiába, volán mögé, vagy beülhet egy moziba, és filmet megnézhet? Mi csak arra tudunk válaszolni, ami már megtörtént. Azt én mindig gondoltam, hogy valamilyen fajta látást létre tudok hozni, de nem tudtam volna soha megmondani a kísérletek előtt, hogy miért. Ma tudom, mert 5 emberben ott van ez a terápiánk, és pontosan tudom, hogy mit csinálnak. Tehát 3 héttel ezelőtt ott voltam Párizsban, ültem egy hölgyel, aki nekem mondogatta, hogy a ceruza így áll, aki teljesen vak volt előtte.
de egyelőre ez csőlátás, tehát egy kis részét hozzuk vissza a retinának, tehát az illető mozgatja a fejét, és akkor azt mondja, ó, itt egy tárgy, és lassan megérti, hogy mi van ott. De egy moziban ugye egyszerre látjuk a képet, és egy autóban beülünk, akkor egy csomó olyan dolog történik gyorsan, amire nem számítunk. Tehát a reakció idő az egyelőre nagyon lassú, mert az illető próbálja nézegetni, és utána azt mondja, hogy itt van valami. Az úgynevezett optogenetikai eljárás, amit ön dolgozott ki, alapvetően ugye ezt tisztázunk, nem mesterséges kütyükkel adja vissza a látást, hanem hogyan? Úgy, hogy egy baktériumból, vagy egy algából kiszedünk egy olyan gént, ami egy kis csatornát kódol, ami fényérzékeny. És ez egy olyan csatorna, amit ha fényt vetítünk rá, akkor áram folyik benne. És ezt mi genetikai módszerekkel beépítjük a retinába. A retinában van kb. 100 fajta elem van benne, és nekünk van egy olyan módszerünk, hogy a 100 elemből egyben nagyon pontosan be tudjuk építeni, és az elem, az fényérzékeny lesz. Tehát elvesztjük a látósejteket, de mi újakat építünk. Tehát, ha jól értem, a fény érzékelésért felelős gének bejuttatásával adják vissza a látást, amihez vírusokat használnak? Igen, ehhez vírusszerű dolgokat használunk, ami valaha vírusok voltak, most már nem, most már ezt mi buheráljuk össze ezeket. Tehát ez egy kis gömb, ami valaha vírus volt, de nem tud osztódni. Tehát nagyon sok vírus, ugye például itt van a nyakunkon a COVID-19, az úgy öl meg embereket, hogy állandóan osztódik. Mi egy olyan vírussal dolgozunk, ami nem tud önmagába osztódni, tehát önmagában ez egy kis labda. És azon belül ez mesterséges vírus, vagy természetes? Ez már mesterséges vírus. Tehát valaha ez egy természetes vírus volt, ma már ez teljesen mesterséges, mindent a laborban építünk. Van egy kis fehérje labda, és abban van egy DNS szál. És erre a DNS szálnak 2 része van. Az egyik része maga a gén, amit be akarunk vinni, és ez a fényérzékelő fehérjét kódoló gén, és a másik része pedig egy kis postai cím. És ezen a postai címen dolgozott 10 évet a laborom, hogy olyan kis postai cím, hogy ugye mondtam, hogy a retina az egy számítógép, ami kb. 100 különböző elemből áll, mindegyik valami más csinál. És ahhoz, hogy én jó látást tudjak létrehozni, egyet kell megtalálnom, egybe kell bevinnem, és nem az összes többibe. Azt nem akarom, hogy mindenki fényérzékeny legyen. És ezt a kis postai címet betesszük, és a vírus az bemegy minden sejtben, és megkérdezi, hogy hol vagyok. És amikor stimmel a postai cím, akkor legyártja a fehérjét. Az kiderült, hogy miért a legegyszerűbb organizmusok erre a legalkalmasabbak? Igen. Azért, mert egyre fejlettebb organizmusról beszélünk, annál több gén kell ahhoz, hogy egy sejt lásson. Tehát emberben kb. 20 gén kell ahhoz, hogy jól lásson az a sejt, és persze sokkal többet tud. Az alga azt tudja csinálni, hogy egy adott fényviszonynál ott tud válaszolni a fényingerekre. De például, hogyha a fényt nagyon megnövelném, vagy nagyon lecsökkenteném, akkor nem látna. Mi például, ha lemegyünk a pincébe, akkor is látunk, meg kimegyünk a napsütésre, akkor is látunk, meg ebbe a szobában is. És ezt az alga nem tudja. Akkor kérdezheti önnel, de akkor mi történik a betegekkel? Na, a betegekkel az történik, hogy mi csináltunk neki egy szemüveget. Egy olyan szemüveget, ami van egy videokamera, ami tud adaptálni bármilyen fényszinthez, és nekünk van egy kicsi projektorben, ugyanolyan, mint a projektor, amit önök használnak, csak nagyon pici, és az bevetíti a retinára a fényt. És a kettő közé mi is beteszünk egy komputert, egy számítógépet, ami a zsebébe van az illetőnek. Ez tényleges szemüveg, meg tényleges komputer. Így van, egy tényleges szemüveg, és ezt 2 komponensű terápiának hívjuk. Az egyik része az egy ilyen szemüveg számítógép, projektor kombináció, a másik része pedig a génterápiás vírus, amit beinjektálunk. Na de ha jól értem, ennek az eljárásnak az a célja, hogy a nem fényérzékeny sejteket fényérzékennyé tegye, így módon adva vissza egy vaknak valamennyire a látását. Miféle sejteket lehet fényérzékennyé tenni? Bármilyeneket? Bármilyet. Igen? Tehát az optogenetikai eljárást azt nem én dolgoztam ki, tehát én az optogenetikai terápiát dolgoztam ki. Ez egy eljárás, ami Németországból indult 2003 körül. 3 német kutató jött rá, hogy algáknak van ilyen fényérzékeny génje, amit át lehet egy bármilyen algáknak sejtbe. van ilyen, ez honnan derült ki? Honnan jöttek erre? Hát hogy ugye pont az algáknak van ilyen képessége? Az onnét derül ki, hogy a kutatók mindenfélét kutatnak.
Tehát úgy kell elképzelni, a kutatók, azok minden érdekli őket. És volt egy olyan kutató, akit az érdekelte, hogy az algák hogyan tudnak fényre válaszolni. És addig kutatták 20 éven keresztül biofizikusok, amíg ezt megtalálták, és utána rájöttek, hogy ha beteszik egy sejtbe, akkor sejt fényérzékeny lesz. Bármilyen sejt. Lényegében azért azt mondhatjuk, hogy mostanra sikerült az alapvető áttörés, kiderült, hogy az a tudományos ötlet, amit annak idején 11 néhány éve kigondolt, nem fantazmagória, hanem adott esetben működhet is. Így van, és ez most már 5 emberen működik, tehát ebben már egészen biztos vagyok, hogy ez működni tud, és az lesz a kérdés az én hátra levő x évenben, hogy milyen mértékben tudjuk ezt javítani. Tehát 2 részből az nagyon fontos megérteni, hogy a terápiának 2 része van. Az első, hogy mi betesszük ezt a gént, adunk egy szemüveget, és utána, ez az első része, és utána az illető elkezd tanulni. Tehát megtanul újra látni. Ugyanúgy, hogy egy kisgyerek soha nem látott, amikor megszületünk, akkor nem látunk, megtanuljuk, hogy ez valami, amit úgy hívunk. Valamilyen ingerek jönnek a szemből, és azt megtanuljuk megnevezni. Ugyanez zajlik, tehát én hónapokon keresztül látom ezeken a betegeken, hogy újra megtapintják, és azt mondja, valamilyen aktivitás jön a szememből, akkor ezt összekapcsolom ezzel a tapintattal. De az a tapintás, amit ő mondjuk adott esetben a pohár Igen. tapintása, az ha ő mindörökké vak volt, tehát egész életében vak volt, honnan tudja beazonosítani, hogy például az pohár, vagy megtanulj arra a tapintásra válaszolsz, hogy pohár? Ezek a betegek, ők láttak. Tehát ezek a betegek 58-70 évesek, ezek 40-50 éves korukig látó emberek voltak. Tehát beszéltem a memóriáról. Emlékből visszahívják akkor a tárgyakat. Igen, a tapintás nyomán. Csak egy újrafajta aktivitás mintázattá kell összekapcsolni. Ez a tanulás folyamata. Mennyire számít unikálisnak, egyedinek az ön megközelítése, illetve jutottak hasonló ötletekre, próbálkoznak-e, akár önkövetve hasonló megoldásokkal mások is? Az elején gyakorlatilag 2 kutatócsoport volt a világon, aki ezen elindult. Elsőként mi jutottunk el terápiáig, ma rengetegen foglalkoznak ezzel. Tehát azért nagyon más világ volt akkor, amikor minket körberögtek. Igen? Meg ma, az elején úgy fogadták, van, hogy kifejezetten kinevették önöket? Abszolút. Amikor elmentem egy konferenciára, és mondtam, hogy én algákból kiszedek egy gént, és azt beteszem emberbe, akkor mondták, hogy akkor gratulálunk. Ma rengeteg cég, nagy cégek vásárolják fel a kis cégeket optogenetikai terápiára. Van egyfajta verseny is ilyen értelemben önök között? Inkább azt mondom, hogy a cégek között van verseny, hogy ki viszi el. Ez minket annyira nem érint. Ugye mi addig viszünk el dolgokat, ameddig át lehet adni egy cégnek, utána ez nem a mi dolgunk már. Egyébként születtek közben más megoldások is a látás visszaállítása érdekében? Igen, tehát ezelőtt volt egy megoldás, ahol csipeket tettek be az emberekbe. Egy amerikai kutató a szembe vetett csipeket először, és ő volt az első, nagyon fontos dolgokat tanultunk. Tehát az első az, hogy a szem össze van kötve egy vak emberben az aggyal. Ezt addig nem tudtuk volna biztosan megmondani, hogy elérkezik az információ. De ezek a csippek egyrészt egy nagyon hosszú műtétek, és ugye valami benn van a szembe, és ezt a betegek nem szeretik. És nagyon kezdetleges látás, tehát ezek objektumokat nem tudtak megmondani. Úgyhogy ezek a csippekből rengeteget tanultunk, de azért lassan ezeknek az alkalmazása ez elhalt, és ehelyett jött be az optogenetikai terápia. Ahogy utána olvastam, hosszú éveken át, és ma is intenzív kísérletek folynak csipek beültetésére, amelyek állítólag segítenek a vakoknak. Például Spanyolországban egy vaknő újra felismeri a betűket az agyába ültetett csip segítségével, vagy, amit szintén olvastam, egy amerikai katona, aki Irakban vakult meg egy gránáttól, egy eszköz segítségével, amely elektromos impulzusok sorozatával alakítja az egy speciális szemüveg által továbbított képeket és jeleket, amiket aztán a nyelvére közvetítenek, ez nagyon meglepő, így tulajdonképpen a nyelvével lát az illető. Vannak ilyen kísérletek, ezek azért nagyon messze vannak attól, amit mondjuk mi el tudunk érni optogenetikai terápiában. Hát hiszen ez a természetes terápia. Ez a természetes. A mi terápiának jelenleg van egy határa, hogy a vakságok felében nincs látóideg. És ha nincs látóideg, akkor hiába csinálunk bármit a szemben, akkor az nem tovább tűrük az agyhoz. Úgyhogy akkor tényleg az agykéregben kell csinálni valamit.
Erre megint ma vannak kísérletek, ezek nagyon kezdetleges kísérletek, hogy csípeket beültetni, mi meg máshogy gondoljuk, mi meg szintén fényérzékeny fehérjéket próbálunk beültetni az agyba, tehát nekünk van egy paralel terápiánk, de az még sok időt fog tartani. Arra egyébként van valamiféle magyarázata, hogy miért nem terjednek szélesebb körben azok a találmányok, amelyekkel már itt-ott élnek, mint például az a spanyol példa, vagy az amerikai? Ezek nem igazán használhatók még. Tehát ezek kísérleti stádiumban vannak. Ugye meg kell nyitni az agyat, hát azért valaki nem tud egy nyitott aggyal, nem tud mászkálni, tehát azért nagyon messze van még konkrét alkalmazástól. A szemben való génterápia viszont ma működik, és van már olyan formája, egy másik formája, nem vakokban, tehát ha akik éppen vesztik el a látásukat, van egy nagyon ritka betegségnek, ami már terápiát, tehát ma oda mehetünk az orvoshoz, és kérhetjük ezt a terápiát. Ez általános terápia? Igen. Tehát bárhol alkalmazzák a világon? Igen. Ez most indult be egy-két évvel ezelőtt. Egy örökletes betegségnél van, egy adott gén okozza, azt úgy nevezik, hogy RPE65, és betegség génnek a problémája okozza, és egy vírus segítségével visszahozzák ezt a gént. Ez a terápia ma elérhető bárki számára. Egy kísérlet például azt igazolt, hogy született vakok esetében, akik tapogatással azonosítanak arcokat, az az agyterület, amely az arcok vizuális percepciójáért, tehát érzékelésért felel, ugyanolyan aktivitás mutatott, mint a nem vakoknál. Erre mi lehet a magyarázat, hiszen a született vakok esetében azt gondolnánk, hogy az agyterület passzív marad, ugye? Nem. Az agyunk az soha nem marad passzív. Tehát az agy kéregeben, hogyha nem jön be a vizuális információ, akkor szépen beérkeznek más információk. Akkor tapintó, halló, számító, matematikusok valószínű, akkor kapnak egy kis agyterületet, ott tudnak számítani. Tehát az agykéreg nagyon plastikus, és nagyon gyorsan át tudja venni másnak a szerepét. Hogy ez hogy történik, ez megint nem egészen értett, de azt is mutatták, hogy vakembereknél, amikor számoltak, akkor a látókérükben is volt aktivitás. Vannak széles, főleg laikus körben elterjedt hiedelmek arról, hogy például a vakok egyéb érzékszervei kifinomultabban működnek a vakság kompenzálása érdekében. Ez csak ugyanígy van, vagy tévedés ez? Ez így van, de hogy ennek mi a neurobiológiai alapja, az nem jól ismert. Azt még nem lehet tudni. Azt még nem lehet tudni, hogy pontosan miért van az. Azért, hogy sokkal jobban koncentrálnak, vagy azért, mert kapnak egy új alterületet, mert mondtam, hogy a látás az rengetegen elvesz az agyból, úgyhogy na most akkor a tapintás is kap egy új helyet. Tehát ez egy ilyen mindenre használható számítógép az agykéreg, és akkor valaki kap egy Winchestert, hogy akkor dolgozzák. Igen. Önök például azt is felfedezték, hogy a vakember látóidege ugye kezd más funkciót is átvenni, például a hallásban is részt vesz. Van fogalmuk arról, hogy hogyan csinálja ezt, hogy milyen hatással van az ilyen ember agyára, ha visszanyeri a látását? Egyelőre a tapasztalatok azok kicsik, mert ez az 5 emberünk van, és náluk még nem végeztünk kísérleteket, hogy hogyan befolyások egymást ezek a különböző érzékelések. Egyelőre csak arra koncentrálunk, hogy mennyit lát. Ha ennyi ideje jön a látást kutatja, annak a rejtélyét kutatja, milyennek képzeli tulajdonképpen a látáskutatás jövőjét? Mi olyasmit tud elképzelni, ami ma még egyáltalán nem lehetséges, de elvben azért idővel mégiscsak belátható, sőt gyakorlatba átültethető lesz? Igen, tehát én azt látom, hogy például azoknál a vakságoknál, ahol már nincs látóideg, most rengeteg kutatás zajlik arra, hogy hogyan tudják újra aktiválni az agyat, vagy a különböző központokat, és azt hiszem, hogy abban a következő 30 évben rengeteget fogunk megérteni, hogy milyen sejteket kell aktiválni, és hogy ez miért működik, más miért nem működik. A nehézséget mindig abban látom, hogy az emberi agyat nem tudjuk tanulmányozni. Tehát az emberi retinát azt tudjuk, mert azt életben tudjuk tartani egy ideig, egy magyar kutatónak a segítségével, Szabó Arnold segítségével éber tudunk tartani egy retinát, de az emberi agyat nem tudjuk kutatni, mert nem tudunk mérni az emberi agyból, az nem lenne etikus. Tehát mindent az állatokon, kísérleteken tanulunk, és azért az állatok, például egy egérnek nagyon más az agya, mint az embernek.
és hát ebből jönnek a nehézségek. Elnézést kérek, hogyha túlságosan is laikus a kérdés, de mégiscsak felvetődik az emberben a sorsdöntőnek tekinthető ötleten túl. Mi volt az, amit ezügyben, hogy úgy mondjam, ön saját kezüleg csinált? Az elején mindent. Tehát ugye, amikor az ember elindítja a saját csoportját, akkor bejön a laborjába 2-3 ember, és ránéz. Én emlékszem az első labor találkozóra, amikor nagy energiával bementem, és gondoltam, hogy valami történni fog. De akkor ott ült 3 diák, és rám néztek. És akkor nekem kellene improvizálni. Tehát amikor az ember elindítja a laborját, akkor mindent magának kell csinálni. Mi építettük, az összes mikroszkópot magunk építettük. Mi klónoztuk a géneket. Tehát az elején most az nagyon megváltozik, mondjuk 10 év labormunka után, most a laboromban 25-30 ember van, most tényleg főleg az ötleteket jönnek tőlem, és állandóan beszélgetek velük, hogy hogyan menjünk előre. Az ötletek miből adódnak? Tehát hogy jönnek az ötletek? Vagy az én agyam úgy működik, mint nem tudom, hogy a zürichi pályaudvaron rengeteg vasút van egymás mellett. És egyszerre gondolkozok körülbelül 30-40 problémán, és a vasutak, a vasutak szép lassan mennek előre. De néha 1 évig nem történik semmi, de akkor egy másik vágányú vasúton dolgozok. Tehát nagyon sokféle problémán dolgozok egy időben, és néha fogalmam sincs honnét, beugrik valami. De néha 1 évet kell várnia. De ez egy új információ indukálja, hogy beugorjon valami? Nem. Ez valami analógiák során, valami történik az agyamban, ezt nem tudom megmondani. Azt sem tudom megmondani, hogy hogyan indulok el egy úgy irányba. Néha úgy indulok, hogy elkezdek reggel matematikával foglalkozni, és egy idő után valahogy elkezd elindulni az agyam, akkor senki által nem vagyok elérhető, tehát akkor teljesen be vagyok zárva, és elkezd egy ilyen irányba indulni, ahol új gondolatok jönnek. De nem tudom megmondani, hogy honnét jönnek ezek. Azt mondta, hogy tulajdonképpen a részleges vakság az keményebb dió, mint a teljes vakság. Erre még azért visszakérdeznék, hogy miért keményebb dió a részleges vakság, hiszen a laikus magamfajta úgy gondolná, hogy könnyebb a részleges vakságot rendbe hozni, mint a teljes vakságot. Ez egy nagyon jó kérdés. És a legegyszerűbb válasz az, hogyha valaki vak, és én egy kísérletes terápiát beviszek, az nem lehet már jobban vak. Ugye ezek kísérletes terápiák. De van, aki van a látása, és képzelj, én beviszek egy terápiát, ami rosszabb lesz a látása, ez nagyon rosszul jön neki. Tehát azokban az embernek, van maradék látása, próbáljuk védeni azt. Tehát én nem tudok kipróbálni olyan dolgokat, amit egy vakemberbe, ugyanúgy például, hogy miért vagyunk olyan messze például a rák gyógyításában, nagyon sokféle rák gyógyításában, mert tudjuk, hogy itt bármit kipróbálhatunk, az illető különben meghalna. Ugye egy vakembernél, amitől nem lesz rosszabb a vaksága, vagy nem okozunk egy gyulladást, vagy másféle problémát, ugye bármit ki lehet próbálni. Az az 5 ember, akivel most ezt a kísérletet végzik, ezek rendszeresen bejárnak a klinikára, rendszeresen részt vesznek valamiféle fejlesztés nyomán előálló újdonságban, új folyamatban, vagy hogy kell elképzelni a velük való kooperációt? Így. Tehát például a hölgy, akivel voltam pár hete, ő Párizstól 2 órára lakik, és akkor havonta vagy 2 havonta visszajön, és akkor van pár óra, hogy lehet dolgozni az illetővel. Ők azért nyilván sokkal nagyobb reményekkel vannak a dolog iránt, mint amit egy kutató esetleg a legoptimálisabb esetben is belát. Minden ilyen embernek, amikor a terápiát megkapják, akkor azt mondjuk nekik, hogy nem tudjuk, hogy mi lesz, és gyakorlatilag mi fogunk tőlük tanulni. Tehát ezek nagyon jól nem olyan reményekkel ülnek be, hogy akkor én látni fogok, hanem úgy ülnek be, hogy van egy terápia, aminek nem tudjuk, hogy mi lesz a vége, és mi megkérdezzük őket, hogy mondják el, hogy ők mit látnak. Tehát ez nagyon fontos, hogy mi nem indítunk reményeket ezekben az emberekben, de azt mondjuk, hogy szeretnénk meglátni, hogy mi fog történni, ez a terápiának a lényege, és ő majd elmondja nekünk, hogy mire jutott. Van önnek előre elkészített tudományos agendája? Tehát, hogy mikor, hol kell tartani, milyen eredményt vár elő magától, mondjuk, teszem az 2025-ben, vagy 2030-ban? Nincs. A tudomány is állandóan kérdezik ezt, mert be kell adnunk granteket, akkor írunk valamit, azt soha nem tartjuk be. Tehát írunk valamit, akkor arra kapunk pénzt, és utána a tudomány az arra megy,
az megy előre, de hogy éppen merre, és hogy mikor tudunk valamit megcsinálni, az megjósolhatatlan. Néha várunk 10 évet, néha meg hónapokon belül vannak eredmények. Kiszámolta-e már valaha, hogy a mostani eredmények eléréséhez ez ideig mennyi pénzt használtak föl? Hát azt tudom, hogyha ez ugye már nem az én asztalom, de hogyha egy kis cég mondjuk elindul, akkor kell egy olyan 60-70 millió dolláros befektetés. Talán amíg elviszik egyes fázis vizsgálatig, addig mondjuk 100 millió dollár. Egy ilyen egészen új terápia. Persze vannak nem olyan új, de egy ilyen teljesen új terápiánál, ahol kell egy szemüveg, meg kellenek egy génterápia. És onnét, hogy elvinni gyógyszerig szerintem még egy pár 100 millió dollár. Tehát én azt gondolom, hogy olyan 300-400 millió dollár, amíg elérkezik terápiához. Általában azt szokták mondani, hogy egy orvosság az 1 milliárd dollár. Azért az inkább, az lehet 500-tól 1 milliárd. Ha a rendelkezésére állna bármennyi pénz, akkor a bármennyi pénzt el lehetne erre költeni, vagy hiába lenne végtelen mennyiségű pénz, egyszerűen nem tudná mire költeni, mert a tudomány jelenlegi állása szerint temérdek pénzzel sem lehet tovább menni egy adott ponton. Van egy olyan pénzmennyiség, ami nem tudunk tovább menni, de nem ott tartunk. Tehát hogyha amennyi pénzünk nekünk ma van, ha ennek megkapnám a 10-szeresét, akkor sokkal gyorsabban tudnánk menni. Tehát azért szerintem az orvostudomány minden területe, ha kapna jóval több pénzt, akkor jóval gyorsabban tudna menni. Mert ez igaz az ön kutatására ez is? Abszolút igaz a mi kutatásunkra. Tehát, hogyha én nekem most valamiért valaki 10-szer annyi pénzt adna, mint most, akkor sokkal, de sokkal gyorsabban tudnánk menni. Miben nyilvánulna ez meg? Több munkatársat tudna foglalkoztatni? Vannak olyan kísérletek, ami nagyon sok, nagyon sok dolgokat kell csinálni. És ezek azok, ahol hogyha 1 millió dolgot kipróbálok, ahelyett, hogy 100 féle dolgot kipróbálnák, akkor egy sokkal jobb eszközt tudnák építeni. Manapság ki finanszírozza az önök kutatását? Nagyon sokféle finanszírozása van. Azt mondom, hogy az intézetemet például már önmagában 4 féle entitás finanszírozza. Az egyik az a bázeli klinika, a másik az a Bázeli Egyetem, a harmadik a Novartis cég, a negyedik pedig a város, tehát a kanton, Basel kanton, az egy városa. Tehát ebből épül fel az alapfinanszírozásunk, ez évente kb. 20 millió svájci frank. Ezen felül vannak cégekkel együttműködésünk, vannak különböző grantjeink, vannak adományok, tehát ezekből jön össze. Tehát önnek a pénz megszerzésében is tevékenyen részt kell vennie? 2 igazgató van, egy klinikai igazgató és egy kutatási igazgató. Én vagyok a kutatási igazgató, Henrik Scholl a klinikai igazgató, és ez a mi dolgunk gyakorlatilag, hogy az intézetnek pénzt hozni, tehát igen, ebben nagyon fontos szerepem. Aztán az is eszembe jutott, hogy vannak-e riválisok, versenytársak ezen a kutatási pályán, akik mondjuk hasonló nyomvonalon haladva az ön által, vagy az önök által kidolgozott, elképzelt módszer mentén szeretnének ugyanilyen célba jutni, vagy célt elérni? Abszolút. Tehát annak idején azért az nagyon kevés volt, de ma rengeteg ilyen van. Nem nevezném őket versenytársnak, mert azért azt mondom, hogy bármelyikünk sikeresebben a másik hozzá tud adni. Tehát ez nem egy... Tehát nem nincsen olyan, konkurenciaharc, hogy ki fogja ezt létrehozni? Emberek között mindig van konkurencia. De amikor azért egy kicsit távol lépünk, és azt mondjuk, mi a cél? A cél az, hogy a vakemberek lássanak. Bárki, aki ebben segít, mi boldogak vagyunk. Tehát, és én nem úgy látom, hogy ez a konkurencia olyan, hogy egy dologot el kell érni, és kiérje először, hanem el kell érni valamit, és mindenki javítani tud rajta. És kinek vagy hogyan tudnak elsőként eladni egy még embrionális állapotban lévő tudományos ötletet? Honnan érkezik erre először pénz, megbízás, és aztán hogyan tudja emögé állítani azokat, akik nyilván valamilyen eredményt várnak ettől? Igen, tehát amikor nekünk megszületnek a tudományos eredmények, azt mondom, hogy a laborban, akkor utána jön egy kis cég. Általában ez a menet. És a kis cég például ezt ahhoz, hogy el tudjuk vinni emberben ezeket a kísérleteket, ehhez volt egy párizsi cég. És ez a párizsi cég
utána vagy önmaga nagyobb cég lesz, vagy egy nagy cég megveszi a kis céget. Tehát általában a 3 lépése a orvostudományban a terápia fejlesztésének, hogy az első egy intézetben folyik, amikor már nincs elég pénz, tehát pontosan tudjuk, hogy hol kell lépni, akkor jön egy kis cég, amiben a befektetők adják a pénzt, és utána a kis céget általában megveszik a nagy cégek. A nagy cég pedig el tudja adni a világon mindenütt. És mivel tudja meggyőzni ezeket a kis vagy nagy cégeket azzal kapcsolatban, hogy ebbe a kutatásba, speciálisan ebbe a kutatásba érdemes rengeteg pénzt beletenni? Igen, ez mondjuk 20 évvel ezelőtt nagy probléma lett volna. Manapság heti 3-4 befektetőtől jönnek hozzánk a kérelmek, hogy csináljunk cégeket. Tehát manapság inkább nem hozzák, hogy kit engedünk közel. Tehát ez a kérdés inkább. Na most 20 év ugye rengeteg idő, 20 év a tudományban is azért soknak számít, és azok, akik befektetnek, azok soha nem sürgetik, vagy nem sürgették? 3 évente be kell számolnunk a munkánkról, és akkor akik adják nekünk a pénzt, azoknak ők azt mondják, hogy oké, jó irányba mennek a dolgok. Ez minden van. De nem kell nekünk, de minket nem nyomnak a befektetők. Tehát nincs semmi határidőhöz, vagy elvárt eredményhez rendelve? Nincs. Nekünk jól tudományos eredményeket kell csinálnunk, és ezeket jól kell publikálnunk. Akkor jön be a nyomás, amikor már egy kis cég van. A kis cégben már befektetők vannak, akik vissza akarják kapni a pénzüket. A kis cég már nagyon nagy nyomás alatt van, hogy eredményeket produkáljon. Ez jön a mi munkánk után, az egy teljesen más világ. Ebben is valamennyire belelátok, mert ugye látom, de az egy teljesen más világ. Egyáltalán ezt a kutatást idehaza, vagy már eleve Svájcban kezdte az ezzel kapcsolatos tevékenységet? Tanulmányom nagy részét, tehát a kutató tanulmányom nagy részét Amerikában csináltam, Berkeleyben és Harvardon, és onnét hoztam át már ötleteket Svájcba, és az összes többit Svájcba csináltam, igen. Tudta volna, vagy tudná, illetve lehetne ugyanezt itthon is csinálni? Én azt hiszem, hogy ha adnának pénzt rá, akkor igen. Tehát én azt látom, hogy Magyarországon rengeteg nagyon okos ember van, és nagyon a magyar gimnáziumoknak azért a gyerekeknek egy nagy része érdekli a tudomány. Tehát Magyarországon a tudomány iránt érdeklődés van. Ezt én is tanúsíthatom eme műsor keretei között, hogy ha tudóssal beszélgetek, az kiemelkedő. Máskor is jó a nézettség, de akkor az kiemelkedő nézettségű. És ez nagyon szép Magyarországon. Nyilvánvalóan Magyarországnak nincs annyi pénze, mint Svájcnak vagy Egyesült Államoknak, de én azt hiszem, hogy ha Magyarországon annyi pénz lenne, akkor ugyanazt meg lehetne csinálni. Lehet, hogy azért is választotta Svájcot a kutatása fő területéül meg bázisául, mert ott onnan remélhette azt a mennyiségű pénzt, ami egy ilyen a volumenű kutatáshoz szükséges? Én úgy gondolom, hogy a kutató oda megy, ahol a munkájára pénzt adnak, és talán Svájcban van a legnagyobb támogatottsága a tudományos kutatásnak. Ugye a Bázeli Egyetem általános orvostudományi karának professzora, mint mondta, 100-nál is több embert foglalkoztató Bázeli Molekuláris és Klinikai Személyzeti Intézet igazgatója. A munkaidejének mekkora hányadát tölti ki a látás visszaállításával való foglalkozás? 80%-át. Tehát én igazgató vagyok, de a munkámnak a leírása az, hogy azért vagy igazgató, hogy megértsem a látást, és hogy olyan emberekkel dolgozok együtt, akik meg akarják érteni a látást. Az adminisztratív dologra van egy külön ember, van egy külön adminisztratív igazgató, aki végzi azokat a feladatokat. És van egyéb kutatási területe vagy projektje, esetleg más területen hasonlóan formabontó ötlete? Most például egész véletlenül során belekeveredtünk abba, hogy az anesztézia, altatás hogyan működik, és hogyan vesztjük el a kapcsolatot a külvilággal. Észrevettünk egy folyamatot az agyban, ami az altatás közben jött be, véletlenül, és egy egész új mechanizmusra jöttünk rá, aminek lehet, hogy meg tudjuk érteni, hogy mi történik altatás közben az aggyal.
És hol lehet ezt majd használni, vagy miben lehet ez jó, ha felismerik? Hát arra, hogy olyan altatókat találni, akinek nagyon kicsi a mellékhatása. Mivel magyarázza azt, hogy a fő tevékenysége mellett, hogy ezt a bevezetőben, az életrajzában is mondtam, oly sok mindent csinál még, annyiféle rangja és beosztása van, hogy se szeri, se száma. Ugye jól mondtam, a világ 23 tudományos tanácsadó testületének és tudományos kiadványa szerkesztőbizottságának a tagja. Szakmai hiúság ez, olyan értelemben, hogy ez adja meg, és ez tartja karban az ön tudományos rangját, szakmai kompetenciáját, tehát ezért ennyi minden felé is nyit? Nem, egyáltalán nem. Szerintem meg semmilyen rangja nincs, hogy valaki, én legalábbis, nekem a rangok valahogy az életemben nem sokat jelentenek. Azért vagyok, mert szeretek tanulni. Tehát egy időben rájöttem, hogy amikor engem megkérnek, hogy egy intézetnek legyek benne a tudományos bizottságában, akkor 2 évente elmondják nekem mindent, hogy ott mit csinálnak. És ebből rengeteget tanulok. Tehát nekem ez olyan, hogy mint hogyha a moziba ülnék be, és az emberek elmondják, hogy ez mind agykutatás, vagy genetikus kutatás, elmondják, hogy mivel foglalkoznak. Nekem meg rengeteg új ötletem jön, én tudok nekik segíteni ezzel, de én tanulok. Tehát nekem ez egy fantasztikus lehetőség arra, hogy tanulni tudjak. Tehát, ha egy tudományos testület tagjainak sorába hívja, és az mondjuk eléggé érdekli önt, akkor nagy valószínűséggel számíthat arra, hogy be fog kapcsolódni ön ebbe. Talán így volt 10 évvel ezelőtt. Azért manapság nem tudok többet vállalni. Tehát sok helyre hívnak, és most azért már ezt nem mondom, hogy mindent el tudok vállalni. De ugye jól gondolom, hogy egzisztenciális kényszer már nincs ezen a szinten. Nincs. Azt nincs. Valamilyen mértékben ugye képben lehet a jelenlegi hazai tudományfinanszírozási viszonyokkal, hiszen itthon is dolgozik, sőt ebben a kutatásban is megosztott, legalábbis valamit Magyarországon is csinál. Együttműködtem itteni kutatókkal, és most elindítok egy látásvisszaállítással kapcsolatban egy 3 emberből álló kutatócsoportot Magyarországon, és azért, mert Magyarországon egyedülállóan életben tudják tartani az emberi retinákat, és rengeteg emberi retina donáció van. Mit jelent az, hogy Magyarországon egyedülálló módon? Úgy, hogy a világon először Szabó Arnold volt az, aki létrehozott egy olyan metódust, hogy a halál beállta után kiszedi a retinát, és életben tudja tartani 17 vagy 14 héten keresztül azt a retinát, azt az emberi retinát. Annak az óriási jelentősége, hogy én ki tudom próbálni az én génterápiát egy emberi retinán. Ennek iszony nagy a jelentősége, felfoghatatlan. Tehát azt meg tudjuk csinálni, hogy itt van egy retina a halál beállt után, én hozzáadom ezt a génterápiát, és ez a retina megint elkezd látni, és tudunk belőle mérni. Tehát egy olyan humán retina van a kezemben, ami úgy lát, minthogyha a terápiánál benne lenne az emberben. Ennek leírhatatlan nagy a jelentősége. És erre egy magyar szakember jött rá. Ezt egy magyar orvosi egyetemen, a Semmelweis Egyetemen dolgozó kutató írta le ezt a módszert. És akkor miért nem őt viszi ki? Miért osztja meg a kutatást így kétfelé? Az egész jogi rendszer egészen más Magyarországon, mint Svájcban. Tehát itt van egy olyan környezet, ahova érdemes egy olyan kutatást elindítani, ahol én együtt dolgozom Szabó Arnolddal, de van még egy nagyon fontos komponens, hogy Magyarországon van egy cég, aki olyan mikroszkópokat gyárt, ami sokkal jobb, lézermikroszkópokat, ami sokkal jobb bármi másnál a világon. Ezt Rózsa Balázs indította, Femtonix nevezetű cég, és ez a cég az gyakorlatilag szembe van az Szabó Arnoldnak a kutatóhelyével. Így egymás mellett a Tűzölt utcában. A véletlen hozta ezt. Teljes véletlen hozta össze. Tehát mi oda megyünk melléjük, mert nekünk azért ez egy nagyon-nagyon-nagyon nagy lehetőség, hogy együtt dolgozunk, és itt van például a személyzeti klinika, ahol Nagy Zoltán Zsolt a vezetője, akivel nagyon jóba vagyok, rengeteg beteg van Magyarországon, tehát egy olyan környezet van, ahol nagyon jó jelen lenni. Na szóval oda akartam kiukadni az eredeti kérdésemmel, hogy a jelenlegi hazai tudományfinanszírozási viszonyokkal nyilván tisztában van. Tudná számszerűsíteni, hogy amennyiben idehaza akarna felépíteni egy látásvizsgálattal foglalkozó, a Bázelivel mondjuk azonos értékű tudományos bázist és működtetni is, forintban vagy euróban, ez mindegy is számolva, nagyjából mekkora összeg lenne ehhez szükséges? Igen, ez kb. Évi 20 millió
euró. Tehát ez nagyon egyszerű. Tehát az durván 60 milliárd forint? 60-65-70 milliárd forint, ugye? Igen. Ez a tudományos életben egyébként kiemelkedő költségvetésnek számít? Svájcban nem. Tehát mondjuk akár itthon is meg lehetne ezt csinálni? Meg lehetne csinálni, de azt mondom, hogy hozzá kell tenni, hogy egy ilyen intézetnek sok oldala van. Az egyik, hogy mennyi pénz van, tehát milyen fizetést lehet adni az embereknek, de azért van egy olyan része is, hogy Basel ugye az európai gyógyszergyártás központja. Ott van a Roche, a Novartis, rengeteg kis cég. Tehát mi egymással azért kártyázunk, hogy milyen eszközöket használjunk, és azért az is nagyon kell. Tehát kell egy évszázados tudományos kultúrája ennek a mondjuk terápiafejlesztésnek, ami Európában sehol máshol nincs meg. Tehát Amerikában Boston megvan, Európában megvan Baselben, de azért ezt megteremteni nem csak Magyarországon, bármelyik európai helyen azért nagyon nehéz lenne. Ehhez azért egy 100 év kellene, hogy létrehozni egy ilyet. És ehhez azért nem annyi pénz, amit leírtam, hanem ennek a 100-szorosa vagy 1000-szerese kéne, mert az összes többi más intézetet is valahogy fenntartják. Soha nem próbálták hazacsábítani magát? De én úgy gondoltam, hogy tehát mi mozgat engem? Engem az mozgat, hogy visszahozom a vakoknak a látását. És az, hogy hol vagyok a világban, az nem annyira izgat. Azt kérdezem mindig, hogy mi a legoptimálisabb ehhez. És most úgy látom, hogy a legoptimálisabb az, hogy van egy intézetem Baselben, amit ott vezetek, és itt Magyarországon létrehozok egy kis kutatócsoportot, és nagyon erősen együttműködök itt lenni emberekkel. Valamikor augusztusban beszélgettem ugyanennél az asztalnál dr. Szabó Csaba farmakológussal, aki a világon, ha jól emlékszem, a második vagy a harmadik legtöbbet idézett kutató, aki önhöz hasonlóan szintén Svájcban folytatja az amerikai pályafutását. Most itt ül ön, aki szintén egy óceánon túli életszakasz után kanyarodott Európába vissza, és döntött ugye Svájc mellett. Ez teljesen véletlen egybeesés, hogy két magyar kutató is új irányt vet, és nem Amerikát választja tudományos munkásságának végcéljául. Ön is tapasztalja ezt, amit Szabó Csaba említett itt, hogy Amerika elkezdte elveszíteni a tudományos vonzerejét. Azt el tudom konkrétan mondani, hogy én miért mentem át Svájcba. Tehát az első, annak idején szerettük volna, hogy a gyerekeink Európában nőnek fel, ez egy nagyon fontos dolog volt. De ezen kívül azért a tudományosan, amikor én elindítottam a saját laboromat, akkor szerettem volna összekapcsolni a molekuláris genetikát az agyműködés megértésével. És egyszerűen Amerikában nem akartak nekem mind a kettőre pénzt adni. Azt mondja, vagy ezt csinálod, vagy azt csinálod. És számomra pedig a terápiafejlesztés és a megértés az ugyanaz. Én azt nem tudom ketté választani. Tehát van az egyik oldala, az egyik agyrészem hogy azzal foglalkozik, hogy hogyan működik a rendszer, és az következtet arra, hogy hogyan tudunk javítani arra. És én egyszerűen nem akartam. És Svájcban, amikor oda mentem, akkor azt mondták, hogy ők boldogan támogatják mind a kettőt. Tehát én ezért mentem konkrétan Svájcba. Bár Szabó Csabától azt is tudom, hogy a kutatások költségvetési pályázati hajszája Svájcban, mintha kevésbé lenne éles, mint az Egyesült Államokban. Ez így van, tehát Svájcban nagyon nagy pénz van a kutatásra. Ugye ez kis ország, és sokkal kevesebb ember van, és nagyon azt mondhatnám, hogy privilegizált helyzetben vagyunk, mint svájci kutatók. Bár Amerikában magasabb a fizetés, és talán könnyebben elérhető a professzori státusz is, nem? Egyrészt nem magasabb a fizetés, nem sokkal kisebb a fizetés, és az igaz, hogy könnyebben elérhető a professzori státusz. Tudjuk, más a tudományos eredmény, és megint más a piacosítható gyakorlat. Foglalkoztatja ön például felfedezésének ez utóbbi oldala is, vagy úgy is kérdezhetném, tudta-e, akart-e anyagilag is érdekelté tenni magát a remélt tudományos siker érvényesülésében? Természetesen jól élek, és jó fizetésem van, de engem azt hajt, hogy megértsem a dolgokat, és hogy ebből terápia legyen. Nem is válik sehol érdekelté? Egyelőre nem, de nem elképzelhetetlen, hogy a következő években igen.
Kicsit személyes életéről is szeretném kérdezni, mert az is nagyon érdekes. Ugye édesapja a Széchenyi Gábor Dénes és Bolyai díjjal elismert mérnök, informatikus, egyetemi tanár, akadémikus, édesanyja pedig zongoraművész, zeneakadémiai tanár volt. Az ön pályaválasztását illetően adott volt a szülői terelés, hogy úgy mondjam? Én úgy nőttem fel, hogy Beethoven szonátái, vagy a Beethoven zongorversenyei, azok otthon voltak. Én ott aludtam a zongora alatt. És ugyanakkor édesapám szerintem kb. 3 éves koromtól engem matematikára tanított. Milyen módon? Úgy, hogy nyáron adott nekem egy érdekes feladatot, és az sokszor az nagyon érdekelt azon megoldani, és tulajdonképpen édesapámtól tanultam meg gondolkozni. Tehát ő nagyon szeretett gondolkozni, és minden nagyon érdekelte, és én meg szívtam ki édesapámból a tudást. Tehát hogy lehet megtanulni, vagy megtanítani valakit gondolkodni? A gondolkozás az egy tanulható dolog. Tehát ahogy a logikának a része bennünk van, de a logikát is lehet tanulni, a matematikát is lehet tanulni, és gondolkozni is lehet tanulni. Tehát én, amit például a tanítványaimmal csinálok, azt próbálom megtanítani őket a biológiai gondolkodásnak, vagy az agykutatásban levő gondolkodásra, hogy mi az út, ami működik, és mi az út, ami nem működik. De az édesapja önt hogy tanította, hogy taníthatta gondolkodni 3-4 évesen? Hát 3 évtől azért akkor indult, és akkor mi rengeteget beszélgettünk. Például úgy, hogy nem tudom, én voltam mondjuk 16 éves, és akkor hazajött, és akkor azt mondta nekem, hogy hát az elektromágnesesség az fantasztikus. Én a fizikához nem nagyon értek, de a matematikához igen. Ezért mi mindig a matematika nyelvén beszéltünk. És ott leült nekem, és akkor az elektromágnesesség az 4 parciális differenciájával leírható, és akkor ő elmondta nekem, hogy az itt meg úgy, és ebből ilyen dolgok jönnek ki, és akkor órákig tudtunk beszélgetni. És akkor utána nekem valami másról beszélt. Aztán én beszéltem neki a DNS-ről. Nem élte meg ezt ön például némi tehertételként gyerekkorában? Nem. Ez nekem máig is édesapám a legnagyobb befolyása volt az én gondolkodásmódra, nekem ez élvezet volt. Nem azt mondom, hogy semmiben nem volt terhes az édesapám, tehát ő egy nagyon szigorú ember volt, és én se szerettem rendet rakni, meg én se szerettem jól viselkedni, de a tudományban mindig együtt voltunk. Hosszú évekig cellistának készült, 5 éven át a Liszt Ferenc Zeneművészeti Főiskolán cselló szakon tanult, de egy kézsérülés miatt történt kényszerváltás, ha jól tudom. Mi történt? Az a saját hülyeségem volt, ezt nem lehet másra fogni. A biciklit megpróbáltam úgy megjavítatni, kíváncsi voltam, hogy meg lehet-e úgy javítani a biciklit, hogy biciklizek. Biciklizés közben javította? Bicikli közben megpróbáltam valamit megszerelni, és bekapta az ujjamat, tehát a kísérletre a válasz, hogy nem lehet úgy megjavítani egy biciklit, hogyha a bicikli megy. És mit szólt az édesanyja, aki hát ugye zenész, hogy 5 év tanulás után kiszállni kényszerül a zenész karrierből? Nagy dráma volt? Az nagy dráma volt. Az életem legnehezebb része volt. Az előtt volt, hogy orvosegyetemre jártam volna, vagy matematikát kezdtem volna foglalkozni, és soha annyira mélyen nem voltam. És azt mondom, az volt az időszak, amikor megtanultam küzdeni. Az nekem nagyon sok. Ott voltam a semmi közepén, és azt se tudtam, mit csinálni az életem. Az egész életemet arra tettem rá, hogy én csellózni fogok, és egyszer rájöttem, hogy ebből semmi nem lesz, és akkor valamit fel kellett építeni. De máig is abból élek, hogy akkor hogyan tudtam felállni. És a kísérlése valóban annyira komoly volt, hogy ez ellehetetlenítette, hogy csellista legyen? Igen, mert a vonót azt 8 órán keresztül tartani kell, és ez a kísérlés a hüvelykujjamon volt, tehát nem tudtam a vonót hosszan tartani. Igen, de akkor miért nem lett például matematikus, hiszen ugye annyira szerette a matematikát, hogy gyerekkora óta ezt gyakorolta. Állítólag ugye még mindig azzal kezdi a napjait, mint itt említette, hogy valamilyen matematikai feladványt olt meg, tehát a matematika az nagyon közel lehetett. De a matematika az olyan, szerintem kicsit, mint a hangszert, hogy nagyon korán kell kezdeni, és ott azzal kell tölteni minden időnket. Nekem az nagyon a mániám, hogy meg lehet tanulni gondolkozni, és a matematika nagyon jó erre. Tehát nekem ez valahogy az emberek kreálták az egész tudományt, és én nagyon élvezem megérteni,
hogy valahogy hogyan lehet bizonyítani valamit, vagy hogyan lehet gondolkodni. Tehát a matematika, jól értem, az eszköz az ön életében? Nekem egy eszköz. Ez egy gondolkodási eszköz, amit nagyon szeretek csinálni, és egy hobbi, de nem hiszem, hogy én ezzel szerettem volna tölteni az életemet. Valahol azt nyilatkozta, hogy a tudományos témaválasztását, a látáskutatást is voltaképpen az édesapjának, illetve az édesapja egy vacsora vendégének köszönheti, aki ráirányította a figyelmét erre. Ez hogy volt? Ez úgy volt, hogy édesapám akkor 6 hónapot Berkeleyben és 6 hónapot Magyarországon dolgozott, és Berkeleyben volt egy retinakutató, aki hallott az édesapámról, és megkereste őt, hogy szeretne együtt dolgozni vele, mert ő szeretné megérteni a mesterséges látáson keresztül, hogy hogyan működik a normális látás. És megkereste édesapámat, és egyszer Magyarországon volt. És egyszer ott volt egy vacsorán. És azon a vacsorán beszélgettünk, és én mondtam, hogy hát engem nagyon érdekel, hogyan működik az agy, és nagyon szeretem a matematikát. És akkor azt mondta nekem, hogy hát akkor jöjjek ki hozzá, mert a retina, ez egy olyan része az agynak, ahol a matematikát is lehet használni, és agykutatást is lehet végezni. A retina a szemnek olyan része. A retina az olyan része. Csak az előbb agyat mondott azért. A retina az agynak a része. Ja, a retina az agynak a része? Itt abszolút. Tekinti? Igen, ez nagyon fontos, hogy ezt nagyon kevesen tudják, hogy a retina úgy jön létre, hogy az agy, amikor kitüremkedik. Tehát az abszolút az agynak a része, az csak egy ennyi előretolt helyőrség. Aha. Tehát az kitüremkedik a fejlődés során, és itt elől van. Tehát ez az agynak egy része, és ugyanúgy számol, mint ahogy az agy is számol, és ő azt gondolta, hogy ezt a kettőt kombinálni lehet, és egyszerűen jóba lettünk, és így indult a retinakutatás. De akkor tulajdonképpen ez irányította a figyelmét erre a speciális területre, ugye? Abszolút. Ez az egykori beszélgetés. Ez a vacsora. Édesapja 2014 óta nem él. Láthatta-e még az ön első eredményeit? Tudtak-e valamennyire tudományos partnerek lenni, érdemben beszélgetni az elért részeredményekről, illetve kapott-e tőle hasznosítható ötletet vagy tanácsot? Ő a mesterséges látással foglalkozott, ő informatikával foglalkozott, én biológiával és orvostudománnyal foglalkoztam. Mi rengeteget beszélgettünk, és inkább tőle gondolkozásmódot, megközelítést, és ő is rengeteget dolgozott. Tehát ő úgy halt meg, hogy gyakorlatilag dolgozott, és elment. És nekem ez nagyon bennem volt, hogy ő mindig nagyon szeretett dolgozni, ő vallásos ember volt, és ő úgy gondolt, hogy vasárnap pihenni kéne. De és mindenki mondta, hogy ő vasárnap nem dolgozik, de hát én tudtam, hogy reggeltől estig dolgozik. Tehát én ezt láttam, és vele együtt gondolkoztam, hogy rengeteg munkával nagyon érdekes lehet a világ. De valamit látott az ön tudományos karrierjének eredményeiből? Látott, nyilván akkor még nem volt meg az intézet, és nem voltak meg ezek az eredmények. Tehát ő azt látta, hogy engem az éltet, hogy visszahozol a látást, de azt nem látta, hogy azt nem érte meg, hogy visszahoztuk az első pár emberbe a látást. Pártolta-e, vagy segítette az édesapja az ön külföldi karrierindítását, vagy inkább itthon tartotta volna? Édesapám nagyon szerette volna, hogyha hazajövök. De ugyanakkor ő is érzékelte, hogy egy fiatal embernek el kell menni tanulnia máshova. Amikor azt mondtam neki, egyután mondtam neki, hogy nem fogok hazajönni, akkor azt ő nehezen értette meg. Mert ugye itthon csinált karriert. Ő itthon, de hát ő kettős életet élt. Tehát ő 6 hónapot itt volt, 6 hónapot Berkeleyben. Ezt informatikában meg lehet csinálni, biológiai és orvosi tudományokban ezt nem lehet megcsinálni, hogy 2 helyen vagyunk. 2 testvére van, fivére Péter katolikus pap, végső soron ő az, aki mintha túllépett volna a család kínálta a modelleken, nem tudom, de valahogy úgy érzékelem. Annak idején beszéltek egymás közt a pályaválasztásukról? Nem, mi nagyon különböző. Talán a világ 2 legkülönbözőbb emberről a bátyám és én. Igen? Máshogy forog az agyunk. A tudós lehet hívő és lehet materialista, sok példa van tulajdonképpen mindkettőre. Önök a fivérével e tekintetben azonos nézeten vannak, vagy esetleg bonyolódnak némi hitvitába? Ő vallásos, én nem vagyok vallásos. Nem lehet vitatkozni. Azon, hogy valaki a vallás, meg a nem vallás, ezen nem lehet vitatkozni. Soha nem is próbálta egyik a másikokat meggyőzni?
Nem hiszem. És van még ugye egy nővére is, ő mivel foglalkozik? Ő újságíró volt, és utána 4 gyereke született, úgyhogy gyerekneveléssel foglalkozott. Aztán, hogy amikor a gyerekek felnőtt mit fog csinálni, azt gondolom valamit ki fog találni. 3 gyereke közül valamelyik követi az ön pályáját? 2 orvosnak tanul, az egyikük pedig jogász. Ők nem kutató orvosnak készülnek, hanem orvosnak készülnek, ami nagyon-nagyon más, mint a kutató orvos. De olyan értelemben sincs érdeklődés, hogy folyamatosan kérdezgetik arról, hogy hol tart a saját kutatásaiban, például a látás visszaállítás tekintetében? Nem. Őket azt hiszem inkább a praktikus, életközeli dolgok érdeklik. Hogy tervezi ezt az egészet? Addig csinálja, amíg a hétköznapokban is jól hasznosítható eredményig el nem jut, vagy pedig azt mondja, szab egy határidőt, addig csinálja, és ha az letelik, mondjuk eljut az életkora abba a szakaszába, amikor azt mondja, hogy szeretném letenni a lantot és picit pihenni, ott abba hagyja. Nekem megvan a tippem, hogy ön mit válaszol erre, de természetesen öné a válaszadás joga. Nem, az a válaszom az, hogy édesapám példája, hogy munka közben meghalni, az egy végtelen szimpatikus halál számomra, egy végtelen szimpatikus vég. Tehát akkor addig csinálja, addig sem le nem esik a székről. Hát én körülbelül erre tippeltem, figyelmen. Nagyon jó, hogy sok hónap után is eljött hozzánk, mert egyrészt első kézből értesülhettünk egy nagyon fontos kutatásnak a pillanatnyi stádiumáról, meg hát egy kivételes karrierstációiról. Ilyenkor mindig abban reménykedem, hogyha csak 1-2 emberre van hatással az, amit adott esetben például ön most elmondott, akkor már nem csináltuk hiába. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm szépen. Roska Botond látáskutató, a Bázeli Egyetem professzora, az által alapított, ugyancsak Bázelben működő molekuláris és klinikai szemészeti kutatóközpont igazgatója volt a vendégem. Most is azt kérem, mint az elején, iratkozzanak föl, csak egy kattintás a YouTube képernyő alatt jobbra található piros feliratkozás gombra, és ha tetszett, akkor lájkoljanak is, sőt osszák meg a mai podcastet is. Egy hét múlva újabb premier, újabb vendéggel.